Yeah, top mic. Yeah, okay. Vidhunvata Vedamayam Nijam Vapu Jana Tapaha Satya Nivasina Bayam Sata Shiko Udhuta Shiva Ambu Bindubhi Vimjamana Vrisham Isha Vidhunvata Vedamayam Nijam Vapur Janastapa Satya Nivasino Vayam Sota Shikodhuta Shivambu Bindubir Vimijamana Brisham Isha Pavitaha Vidhutivachalam Manganangayate Grim Yatripatatam Mande Sri Gurundina Taranam Paramananda Madhavam. So there are two words that we can try to understand. Két szó van, amit próbálhatunk megérteni. Samasti and Vyasti. Samasti és Vyasti. So, sama means same. Sama azt jelenti, hogy ugyanaz. And Vyas means different, differentiated. És Vyas azt jelenti, hogy különböző, megkülönböztetett. And Asti means it is so. Asti pedig azt jelenti, hogy úgy van. So from the point of view of the Supreme Lord, A legfelsőbb Úr szemszögéből things are samasti. They are the same because everything is under his control. A dolgok samasti, vagyis ugyanazok, mert minden az ő irányítása alatt van. But from our point of view as individual spirit soul, existence is vyasti. We are different. De a mi szemszögünkből, mint egyéni lelkek, a létezés az vyasti, vagyis különbözünk. Because we are very small individual particles of spiritual energy. Mert a lelki energia parányi szikrái vagyunk. You see? So this is our philosophy. Chincha Beda Abeda Tattva. Ez a mi filozófiánk. That there's simultaneous oneness and difference. Hogy egyszerre van jelen az azonosság és a különbség. Lord Krishna, he can say everything is one with me. Az Úr Krishna mondhatja, hogy minden azonos velem. Nothing is different from me. He can say that. Semmi sem különbözik tőlem, ő mondhatja ezt. Why can he say that? Miért mondhatja ezt? Because he's the supreme controller. Mert ő a legfelsőbb irányító. Everything is under his control. Minden az ő irányítása alatt van. So nothing is different from him. Semmi nem különbözik tőle. Something that is different then would not be under his control. Ha valami különbözik, akkor nem lenne az irányítása alatt. So this is samasti. And vyasti, our position. We cannot say that I am one with everything. A mi helyzetünk pedig az, hogy mi nem mondhatjuk, hogy én mindennel azonos vagyok. We cannot say that I am the controller of everything. Nem mondhatjuk, hogy én vagyok mindennek az irányítója. You see? Some people like to think that they are a controller or they are one with everything, but they cannot demonstrate it. Egyes emberek szeretik, vagy azt akarják gondolni, hogy ők az irányítók, vagy hogy mindennel azonosak, de nem tudják ezt bemutatni. Hare Krishna. So, therefore, all forms
have their origin in Krishna. Ezért minden formának az eredete Krishnában van. Yeah? Nothing is different from him. Semmi nem különbözik tőle. So even the form of hog, it has its original starting point within Krishna. Még a vaddisznónak a formája és eredetileg Krishnában kezdődik. And when he comes as Varaha avatar, then he's revealing this fact. Amikor megnyilvánul, mint Varaha avatar, akkor bebizonyítja ezt a tényt. And these great sages of Jana, Tapa and Satyaloka, they consider themselves purified by the water sprinkling out from the body of Varaha avatar onto their heads. És akkor a Janatapa és Satyaloka lakói úgy tartják, hogy ők megtisztulnak azáltal, hogy az Úr Varaha testéről csöpögő vízcseppek bepermetezik őket. So this Satyalok, Tapalok, Janalok, these are called Muniloka. These are the planets of the great sages of the universe, beginning with Brahma. Satyaloka, Janaloka és Tapaloka, ezeket úgy hívják, hogy a bölcseknek a bolygói Brahmával kezdve. Among the denizens of the upper region of the universe, they are the Brahmanas. Az univerzum felsőbb régióinak a lakói közül ők a brahmanák. Below them, the Devalok, they are the Devatas, and they are managers. They are like Kshatriyas. Alatta van a Devaloka, a félistenek bolygói, ők pedig olyanok, mint a menedzserek, a kshatriyák. So, they are these munis, these wise persons, and they are situated in realization of Vedic knowledge. És ezek a bölcsek megvalósították a védikus tudást. And therefore, here, Lord Varaha is addressed as Vedamayam, the personified Vedas. Ezért Úr Varahát úgy szólítják, hogy Vedamayam, a védák megtestesülése. So, therefore, this water sprinkling from the hairs of his body, they considered to be pure. They considered to be as good as the water that emanates from the Lord's lotus feet. És akkor az a víz, ami az Úr Varaha testéről származik, azt ugyanolyan jónak tartják, mint az, ami a lótuszlábairól származik. And yes, and why would the Lord appear in the form of a hog, which in this material world is considered most impure? És miért jelenik meg az Úr egy vaddisznó formájában, amit az anyagi világban a legtisztátalanabbnak tartanak? Well, ultimately, of course, this is his own sweet will. Végső soron persze ez az ő saját szabad akarata. But he has his transcendental purpose. De van transzcendentális célja. His purpose was to lift the earth out of a dirty place it had fallen into the Garbodak Ocean. A célja az volt, hogy felemelje a földet egy szennyes helyről, ahova belehullott a Garbodaka óceánba. And hog form is perfect for that. És ez a vaddisznó forma, ez pontosan megfelel ehhez. This is what hogs do with their noses and their tusks. They root through the mud to get things to eat. Ezt csinálják a vaddisznók az orrukkal és az agyaraikkal, hogy a sárban kotorásznak, hogy keressenek ennivalót. But of course that is going on as a result of sinful karma. Persze az ő esetükben ez a bűnös karma következménye. But this form is manifest simply for the Lord's lila, for his pleasure pastime. De ezt a formát az Úr csak a kedvelései érdekében nyilvánította meg. So, we, individual souls, we're not only Vyasti because we are tiny part and parcel. És mi egyéni lelkek nem csak azért vagyunk Vyasti, mert parányi részek vagyunk. That in itself is actually for relationship.
Ez önmagában a kapcsolat érdekében van. You see, one doesn't have to be merged into the Lord as per the idea of the Mayavadis to be one with him. Ahhoz, hogy egyek Of oneness is in relationship. igazából a legjobb formája az azonosságnak, a legélvezetesebb formája az a kapcsolatban rejlik. As when in the material world, even you see in the material world, husband and wife are two very good friends. Okay. Még az anyagi világban is a férj és feleség két jó barát. They are in a sense one in their intimate relationship. Egy szempontból egyek a bensőséges kapcsolatokban. And their individuality, their difference, is actually the means of their exchange of their loving feelings. A különbözőség az pedig a folyamat, amin keresztül a szeretetes érzéseiket kicserélik. So in this case then, the individuality is facilitating the oneness of loving relation. Ebben az esetben az egyéniség az lehetőséget ad a szeretetes kapcsolat egységére. In the Mayavadi idea, oneness actually means non-existence of either part, either side. De a mayavadi elképzelés szerint az egység az azt jelenti, hogy egyik fél sem létezik. So then there's no opportunity for any sort of loving exchange. Akkor nincs is lehetőség semmiféle szeretetteljes kapcsolatra. The whole thing is actually very dry and artificial for the soul. Igazából az egész dolog nagyon száraz és mesterséges a lélek számára. And therefore, Aruya Krishna Paramparam Pada Pashanti Adho Nadritad Yushmad Onongaya. It's stated in the Bhagavatam that one may enter Brahman, this state of oneness, but if one fails to take shelter of the Lord's lotus feet, the Paramparam, then eventually one will fall down out of this so-called liberated position. Az Úr Brahma azt mondja, hogy behatolhatunk a Brahmanba, de hogyha nem veszünk menedéket az Úr lótuszlábánál, akkor le fogunk esni ebből a helyzetből. Because there's no rasa, no relationship. Mert nincsen rasa, nincs kapcsolat. No exchange. Nincs kölcsönhatás. So therefore, in one purport, in Chaitanya Charitamrita, Srila Prabhupada refers to these Brahmavadis, these impersonalists, as semi-liberated. És ezért az egyik magyarázatban Srila Prabhupada a Chaitanya Charitamritában azt mondja, hogy a Brahmavádik, az impersonalisták félig felszabadultak. They may be relatively more liberated than Professor Kovacs. Lehet, hogy viszonylag felszabadultabbak, mint Kovács professzor. The worm scientist. A féreg-tudós. But they are not ultimately liberated. De nem teljes mértékben felszabadultak. And after floating in Brahman for some time, they'll come back to this material world. És miután egy ideig lebegtek a Brahmanban, visszajönnek ebbe az anyagi világba. Yes. So my point is, getting back to the original point, Visszatérve az eredeti ponthoz, that just because we are individual, it does not mean that we must be separate from Krishna. csak az, hogy egyének vagyunk, az nem jelenti, hogy külön kell lennünk Krishnától. Yes, we are always different from Krishna. Persze mindig különbözünk Krishnától. We can never claim to be the same as Krishna. Soha nem állíthatjuk, hogy ugyanaz vagyunk, mint Krishna. Or one with everything. Vagy egyek mindennel. But that doesn't mean that we must be separate from Krishna. De ez nem jelenti azt, hogy különállónak kell lennünk Krishnától. So what separates us from Krishna? Mi az, ami elválaszt bennünket Krishnától? Is this material energy. Ez az anyagi energia. You see? This is the danger of the Jiva Atma. Ez a veszély, ami a Jivára leselkedik. He's so small that he can become bewildered. Olyan kicsi, hogy megzavarodhat. He can be misled. Félre lehet vezetni. If he is not strongly attached to the lotus feet of the Lord. Hogyha nem ragaszkodik erősen az Úr lótuszlábaihoz. So we have
blundered into this material nature ezért így bele kóboroltunk az anyagi világba. and become covered by Maya. És Mája befedett bennünket. I think I may have mentioned the other day, the covering is twofold. Azt hiszem említettem az egyik nap, hogy két rétegből áll ez a befedés. So one covering, there's different names, but a term Baladev Vidyabhushan gives. Különböző nevek vannak, de Baladev Vidyabhushan azt a kifejezést használja. Svarup Avarana. This means that Krishna's Swarup, his spiritual form, and also our own spiritual form in relationship to Krishna, that is covered by Maya, so that we're out of touch with that. Azt mondja, hogy Krishna szvarupája és a mi eredeti kapcsolatunk Krishnával is, az be van fedve Mája által, tehát nem vagyunk kapcsolatban vele. We no longer know who Krishna is, nor do we even know who we are. Nem tudjuk többet, hogy ki Krishna, és azt sem tudjuk, hogy mi kik vagyunk. And instead of then having a spiritual identity, then the next covering, guna, means we take on an identity composed of the three modes of material nature. És akkor a következő azonosság az a guna avarana, hogy elfogadunk egy azonosságot, ami három kötőerőből áll. Mm-hmm. So, this is our problem, being separated from Krishna by the material energy. Ez a mi problémánk, hogy el vagyunk beválasztva Krishnától az anyagi energia által. But wonderfully, from Krishna's point of view, samasti, we are still his part and parcel. De csodálatosan Krishna szempontjából még mindig a részei vagyunk. You see, this is such extraordinary mercy. Ez olyan rendkívüli kegy. That we forget Krishna, but he doesn't forget us. Hogy mi elfelejtjük Krishnát, de Krishna nem felejt el bennünket. Because we are his amsa. Amsa actually means, you can say, means limb in Sanskrit. Az amsa azt is jelenti szanszkritul, hogy testrész. Like my arm is a limb of my body. Mint ahogy a karom az egyik testrészem. So I do not forget my arm, I do not forget my hands, my fingers. Nem felejtkezem el a kezeimről vagy az ujjaimról. You see, I've never had occasion coming down for class. Oh, sorry, I forgot my hands. I have to go back up and get them. Nem volt még olyan, hogy jöttem le leckére, és akkor, bocsánat, fölfelejtettem a kezemet. They're always with me. Mindig velem van. Inseparable. Elválaszthatatlan. I'm always conscious of them. Mindig tudatos vagyok róla. Mm-hmm. So like that, Krishna is always thinking of us. Ugyanígy Krishna is mindig ránk gondol. And of course he is transcendental, but when we suffer, he also suffers due to his fatherly compassion. Persze ő transzcendentális, de amikor mi szenvedünk, akkor ő is szenved az apai együttérzése miatt. It's not that when he's in the heart as Paramatma, that he's sharing our pain when we're in material distress, that he's also feeling it the same way we are. Nem az, hogy amikor a szívben van, mint Paramatma, és akkor mi érezzük az anyagi szenvedést, akkor ő is ugyanúgy érez, mint mi. Mm-hmm. He sees our distressed condition. Látja a szenvedéssel teli helyzetünket. And he's feeling compassion. És együttérzést érez. That due to our foolishness, we have to undergo such material distress. Hogy az ostobaságunk miatt ilyen anyagi szenvedésnek vagyunk kitéve. Which is actually anartha pasamo shakshad. It is actually not real. Ami igazából nem valóságos. We are just so much absorbed in Maya by identification. Csak annyira el vagyunk merülve Májában, azért, mert azonosítjuk magunkat vele. And it's by this identification that we enjoy or suffer. És emiatt az azonosítás miatt szenvedünk vagy élvezünk. The same thing is seen in our psychology when we are, say, for example, watching a film, watching television. Ugyanez a pszichológiában ez történik, amikor tévét nézünk, vagy egy filmet. You watch this, what is television? Television is just a machine. A televízió az csak egy készülék. There's a glass screen in front. Van egy üvegképernyő elől. On the inside of the glass there has been sprayed some photosensitive material. És
És akkor belül valami fényérzékeny anyag van. And then behind, on the the back of the TV set, there's what they call it's a type of photon gun or something, electron gun. It shoots electrons. És utána a képernyő másik oldalán pedig van egy ilyen elektron puska, ami elektronokat lő ki. And they're shot according to a specific mathematical pattern. Bizonyos matematikai képlet szerint. And when the electrons strike the light-sensitive substance on the back of the screen, then it becomes phosphorescent. It lights up. És amikor az elektronok neki mennek ennek a fényérzékeny anyagnak, akkor megvilágítják. And because this is happening in a pattern, a time frame and a pattern that is, on the same wavelength as our mind functions. És azért, mert egy bizonyos minta szerint történik, ami azonos az elménknek a hullámaival. And our seeing. This has all been calculated by demoniac scientists. És akkor a mi látásunkkal is, ezt mind a démonikus tudósok számították ki. So therefore, our brain puts these flashes together as a moving picture. Akkor az agyunk az összerakja ezeket a villanásokat, mint egy mozgóképet. And then there's also a speaker in the TV box which is making sound, which is synchronized with the picture. És akkor van benne egy hangszóró is, ami hangot ad ki, és az pedig szinkronizálva van a képpel. So we get this picture in our head of a face on the screen, and the mouth is moving. És akkor az elménkben van egy kép, ami egy fejet ábrázol, és annak a szája mozog. And at the same time there's a sound of a voice coming out of the speaker. És ugyanakkor a hangszóróból jön a hang. And it's synchronized with the movement of the mouth. Szinkronizálva van a száj mozgásával. So we put it together, television, in TV slang, the slang that the people who work in TV use. Tévés szóhasználattal élve. So when there's a newscaster, a person who reads the news on TV, mikor van egy bemondó, aki híreket olvassa, you're only seeing his head in the screen. Csak a fejét látod a képernyőn. So in the TV business they call that a talking head. Úgy nevezik a tévében, hogy beszélő fej. We're looking at this machine and we're seeing a talking head. Nézzük a készüléket, és egy beszélő fejet látunk. And we think this head is talking to us. És azt gondoljuk, hogy ez a fej hozzánk beszél. And then the head may be telling us some very nice news. Lehet, hogy valami nagyon jó hírt mond. According to our conception. A mi felfogásunk szerint. That the Hungarian soccer team just won the World Cup. A magyar foci csapat megnyerte a világbajnokságot. So then everyone across Hungary is ecstatic, running out in the streets, exploding firecrackers. És mindenki extázisbe esik Magyarországon, kirohannak az utcára és tűzijátékot lőnek ki. Getting drunk. Berúgnak. Acting crazy. És mindenféle őrültséget csinálnak. And why? És miért? Because of Maya. Maya miatt. They were just sitting there looking at a machine, a box full of electronic pieces. Csak egy elektronikus alkatrészekkel teli dobozt néztek. And they think that this box, the talking head in the box, just gave them some very excellent news. És akkor azt gondolják, hogy ez a beszélő fej a dobozban, ez valami nagyon... And now they're so ecstatic. És most olyan extázisban vannak. And similarly, if the box relates some very bad news, then they become very unhappy. És hogyha a dobozban valami rossz hírt mondanak be, akkor pedig nagyon boldogtalanok lesznek. So, one translation for the word prakriti, which we understand means nature, it can also be translated as machine. A prakritinak az egyik fordítása, azt is úgy lehet fordítani, mint egy gép. Because material nature works mechanically. Mert az anyagi természet mechanikusan működik. So like that, there is just this mechanical display going on, which we are picking up through our senses. Ott van ez a mechanikai megnyilvánulás, amit az érzékszerveinkkel tapasztalunk. Some moving pictures coming into our eyes, some
sound is coming into our ears. A mozgó képek jönnek a szemünkbe, és hang jön a fülünkbe. And our consciousness is putting all this together. És a tudatunk az egészet összerakja. And we're thinking that this image, it's called the antara pratyaksha. It's an inner, antara means inner, so it's an inner perception of this external world. És ez ennek a külső világnak egy belső felfogása. And this inner perception is all according to our own desires, our own emotions. És ez mind a saját vágyaink, érzelmeink alapján van. You see? For many people, like this day, to see the sun up, blue sky. Oh, what a nice day! Sok ember számára ez a nap, látják a napot fenn az égben, akkor mondják, hogy milyen szép nap. But for some people, it's a very horrible day. De egyesek számára borzasztó nap. Because something bad has happened to them. Mert valami rossz történt velük. You say their child died last night. Hogy éjszaka meghalt a gyerekük. So then this day, this particular day, will for the rest of the life be a black day. Akkor egész életükre nézve ez a nap, ez egy fekete nap lesz. And they're looking out, seeing the bright sun and all this, and feeling miserable. És kinéznek, látják a ragyogó napot, és nagyon szenvednek. So this is all according to the internal state of our consciousness. Ez mind a tudatunk belső állapota alapján történik. So in this way, we are relating to this unreal imagery of the external world. Így a külső világnak a valótlan képeihez kapcsolódunk. And getting from this unreal relationship some sukh, some happiness, or some dukh, some distress. És ebből a valótlan kapcsolatból valami boldogságot vagy szenvedést kapunk. But Krishna says, he declares in 13th chapter of Gita, that sukh or dukh, that is due to us. De Krishna azt mondja, a Gita 13. fejezetében kijelenti, hogy a sukha és a dukha az nekünk köszönhető. See, karna karta kartitve, hetu prakriti uchite. Prakriti is manufacturing all the activities and all the effects of these activities which we're witnessing. A prakriti az megteremti az összes tevékenységet és ezeknek a következményeit, amit mi látunk. And purusha sukha dukkhatvam. And we are, due to our internal state, we are either suffering or enjoying. És mi pedig a belső állapotunknak megfelelően vagy élvezünk, vagy szenvedünk. And the reason this is going on is because we have no rasa, we have no emotional connection with Krishna. És ez azért történik, mert nincsen rasa, nincsen érzelmi kapcsolatunk Krishnával. The mind is the seat of emotions. Az elme az az érzelmeknek a nyugvóhelye. Just like I think I said the other day, in the material world, the ruling deity of the mind is the moon. Azt hiszem mondtam az egyik nap, hogy az anyagi világban az elme irányító istensége az a hold. So the moon is the planet in this material world of rasa. A hold, ez a anyagi rasszának a bolygója. You know, it gives juice, rasa to the vegetables, the plants. Tudjátok, hogy a növényeknek és a zöldségeknek is a hold adja az ízt. But also, it is the planet of emotions. De ez az érzelmek bolygója is egyúttal. It's ruling the emotional state of the mind. Az elme érzelmi állapotát befolyásolja. And therefore sometimes we're feeling very happy and satisfied. Néha nagyon boldogok és elégedettek vagyunk. As when we see the moon on Purnima day, full moon, very bright. Mint ahogy Purnima napon látjuk a teli holdat. But on Amavasya day, then the moon is totally dark. De az Amavasya napon akkor a hold az nagyon kicsi. And there are these different phases in between. És közötte pedig különböző fázisok vannak. So similarly, our minds are going through these emotional phases. Az elménk is ilyen érzelmi fázisokon megy keresztül. Sometimes we feel very happy. Néha nagyon boldogok vagyunk. And sometimes we feel very dejected. Néha pedig nagyon szomorúak. You see? And that is just going on. You see, inside. Like the moon is going through its phases. Ez mindig történik belül, mert a hold is ezeken a fázisokon keresztül And megy. foolishly we're connecting the movement of these phases with activities outside.
És mi pedig ezeknek a fázisoknak a váltakozásait külsődleges tevékenységekkel kötjük össze. We're thinking, oh, this thing out there made me happy, or this thing that happened out there made me sad. És akkor azt gondoljuk, hogy ez a dolog, ez a külső dolog, ez boldoggá vagy szomorúvá tett. But the actual fact is, by your karma, you have to suffer, suffer something that is already calculated, and you have to enjoy something that is already calculated. De igazából az történik, hogy a karmát szerint valamennyit kell szenvedned, ami már előre ki van számítva, vagy valamennyit élvezned, az is ki van már számítva. So your mind is programmed. Az elméd be van programozva. And then outside you have this world of Maya going on. És kívül pedig ott van Májának a világa. And there seems to be a cause and effect. És úgy néz ki, mintha lenne egy jogsági összefüggés. But that's not actually a real cause and effect. De ez nem egy valódi jogsági összefüggés. Purusha sukha dukkhatvam. Krishna says, the Purusha, the soul who wants to enjoy, he is the cause of his happiness and distress, not the Prakriti. Krishna azt mondja, hogy a lélek, amelyik élvezni akar, az az oka a szenvedésnek és az élvezetnek, nem a Prakriti. And we are causing our own happiness and distress within our minds because our minds are not engaged in the real rasa. És mi okozzuk a saját boldogságunkat és szenvedésünket az elménkben azért, mert nem vagyunk a valódi rasszában lefoglalva. So therefore our emotions, you see, are just dangling in the breeze. Ezért az érzelmeink így lengedeznek a szélben. You know, they have no engagement in reality. Nincsenek a valóságban lefoglalva. So they're just blowing around in the breeze of material influence. Így az anyagi befolyásoknak a fuvallatai lebegtetik. You see, like a flag on a flagpole. Mint egy zászló a zászlórúdon. So sometimes the wind is blowing this way and the flag's going that way. Néha erre felé fúj a szél, és akkor arra felé lobog a zászló. And the wind changes and it's going this way. Utána megváltozik a szélirány, And then it's akkor a going másik this way. irányba. Aztán ebbe az And irányba. sometimes just hanging, no Néha wind. csak lóg. So our emotions are like that. Az érzelmeink is ilyenek. You see? It has no meaning. Nincs jelentése. We're just subject to the control of the material nature. Csak alá vagyunk vetve az anyagi természet irányításának. So, yes, therefore we are in this illusion. It's all illusion. Ebben az illúzióban vagyunk, ez mind. That I'm suffering, I'm enjoying. Hogy én szenvedek, én élvezek. And this is due to identification. És ez az azonosítás miatt van. So, Krishna is observing this. Krishna is observing this from his position of perfect knowledge. Krishna megfigyeli ezt a saját tökéletes tudásának a helyzetéből. Because he has perfect knowledge, you know, this is, I gave the example of watching TV. Mert neki tökéletes tudása van, adtam a tévénézés példát. So like when an adult sees a child watching some foolish children's program, Teletubbies or something, and the child is, and there's just some stupid people dressed up in costumes walking around like this, and some stupid music. És amikor egy felnőtt néz egy gyereket, ahogy az nézi a tévét, valami gyerekműsort néz, hogy ilyen buta ruhákba fel vannak öltözve az emberek, és akkor buta zene szól. Then an adult is not drawn into this. Akkor a felnőttet ez nem ragadja magával. Adult knows, yeah, this is the child, little brain, so he likes these kind of things. És a felnőtt azt tudja, ez egy gyerek, és ezért kevés esze van, és ilyen dolgokat szeret. But still, the adult, the parent, feels love for the child. Még mindig szereti a gyereket. So Paramatma, like that, is seeing us in the heart. Paramatma is ugyanígy lát bennünket a szívben. And he wants to help us. És akar segíteni nekünk. So therefore he comes. Ezért eljön. You see? Samasti, this is his mercy. Ez az ő kegye. That we are separated from him, but he's not separated from us. Hogy mi elkülönültünk tőle, de ő nem különült el tőlünk. So therefore he's appearing within our field of vision in avatar form. Avatar means he comes down to our level of perception so that we can see him. Ezért meg egy avatár azért, hogy láthassuk őt. So however he comes, in whatever form,
And this is his greatest mercy upon the living entity. Bármilyen formában is jön, ez az ő legnagyobb kegye az élőlény. Even if he comes in the form of a hog, Még akkor is, hogyha egy vaddisznó formájában which jön, according to our mental conception is something very low, ami a mi mentális felfogásunk szerint valami nagyon alantas. but actually he came for the deliverance of the whole world. De igazából az egész világ felszabadítása érdekében jött. And similarly, now he is with us in the form of the holy name. Most pedig velünk van a Szentnév formájában. And you can see some nonsense people, they ridicule the holy name. Vannak ostobák, akik kigúnyolják a Szent Nevet. When they see the devotees chanting, they shake their heads. Hare Krishna, what is that? Ha látják, hogy a bakták énekelnek, akkor így kigúnyolják őket, hogy mi az a Hare Krishna. But this is Krishna's mercy, that he is so kind, so compassionate, to bother to come within our perception. De ez Krishna kegye, hogy ő olyan kegyes és együttérző, hogy a mi felfogásunknak a számára is megnyilvánul. In the spiritual world, he's served by, as Prabhupada said, by devotees who are endowed with wonderful love of Krishna. A lelki világban őt olyan bakták szolgálják, akiknek csodálatos szeretetük van iránta. So, Srimati Radharani, and she's expanded throughout the whole spiritual world as the whole devotional process. So she knows exactly how to satisfy Krishna from moment to moment to moment. Srimati Radharani kiterjed az egész lelki világban, mint az odaadó szolgálat folyamata, és ezért minden pillanatban tudja, hogy lehet a legjobban kielégíteni Krishnát. Krishna is fully satisfied in the spiritual world. Krishna teljesen elégedett a lelki világban. And this place, this material world, is where all the fools and rascals have gone. És ez a hely, az anyagi világ pedig, ahova az összes ostoba és gazember eljött. We don't know how to serve Krishna. Nem tudjuk, hogy kell Krishnát szolgálni. We're not interested in serving Krishna. Nem érdekel bennünket Krishna szolgálata. And many here, being demons, they hate Krishna openly. És sokan itt, akik démonok, ők meg nyíltan gyűlölik Krishnát. So that when Krishna does come, they try to kill him. De amikor Krishna tényleg eljön, akkor próbálják megölni. You see? But still Krishna comes. De Krishna még mindig eljön. So when you consider this, you see how wonderfully merciful the Lord is. Amikor erre gondolsz, akkor eszedbe jut, hogy mennyire csodálatosan kegyes az Úr. And we must know that the Lord has empowered each one of us És tudnunk kell, hogy az Úr mindannyiunkat felhatalmazott, with a very minute independence. Parányi függetlenséggel. And again, as I told you, this is to facilitate loving relationship. És ahogy említettem, ennek az a célja, hogy segítse a szeretetes kapcsolatot. But we here in the material world have misused that. De mi itt az anyagi világban ezt nem helyesen használjuk. We become averse to Krishna. Ellenségesé válunk Krishnával. So Krishna, he never interferes with our little independence. Krishna soha nem szól bele a parányi függetlenségünkbe. He descends into this world. Alászáll ebbe a világba. He displays most wonderful lila. Kinyilvánítja a legcsodálatosabb kefteléseit. He shows us that I am who you are looking for. Megmutatja nekünk, hogy én vagyok az, akit kerestek. You're looking to have relationship with the perfect person, the perfect partner in life. Keresitek a tökéletes szemét, a tökéletes partnert az életben. That is I. Az én vagyok. But it's up to us to surrender to him. De tőlünk függ, hogy meghódolunk előtte. Just like it was we who turned away from him. Mint ahogy mi fordultunk el tőle. He never turned away from us. És soha nem fordult el tőlünk. So he actually doesn't owe us anything. Ezért ő nem is tartozik nekünk semmivel. We owe him. Mi tartozunk neki. So therefore it's up to us to surrender to him. Ezért tőlünk függ, hogy meghódoljunk előtte. Yes. So he doesn't interfere if we choose not to surrender to him.
nem szól bele, hogyha azt választjuk, hogy nem hódolunk meg előtte. But one who doesn't surrender to Krishna remains under the clutches of Maya. De az, aki nem hódol meg Krishna előtt, az Májának a fogságában marad. So I'll stop here. Thank you very much. Itt megállok, köszönöm szépen. Any questions? Van kérdés? Yes? Most ismerek az előbb alkalmakra és az elmének a szabályozásáról. Az lenne a kérdésem, hogy sokszor tapasztaljuk azt, hogy baktáknak az életükben korábban bekövetkezett különböző események és az abból fakadó sérülések olyanok, amikkel mondjuk a pszichológusok is foglalkoznak, komoly nehézségeket okoznak a lelki életükben. És ugye van kétféle vélemény, egyik azt mondja, hogy ezeket figyelmen kívül kell hagyni, és csak rögzíteni kell az embernek a a figyelmét, míg azt mondják sokan, hogy ezekkel foglalkozni kell és kezelni kell ezeket. So the question is that many times we experience that the devotees, because of the things that happened in the past in their lives, that they can have difficulties in spiritual life. So psychology also deals with these things, but within the devotees there's two opinions. One opinion is that we don't have to specifically deal with these problems because a devotee just has to fix his mind on Krishna. And the other opinion is that we have to address these things. So what is your... What is my opinion? Okay. Well, I try not to have opinions that are not based on authority, praman. Szóval nem szeretnék olyan véleményt mondani, ami nem függ az autoritáson vagy a pramánon. So, what I see is that the Srimad Bhagavatam is presenting the perfect psychology. Amit én látok az, hogy a Srimad Bhagavatam bemutatja a tökéletes pszichológiát. But the problem is that we are not understanding Bhagavatam in that way. De a probléma az, hogy nem értjük meg a Bhagavatamot ilyen módon. Many devotees tend to understand Bhagavatam as a, like an ordinary religious scripture. Sok bakta úgy értelmezi a Bhagavatamot, mint egy közönséges vallásos írást. It's a book of moral codes. Vagy erkölcsi törvényeknek a gyűjteménye. Other devotees think that the Bhagavatam is a book of very nice stories. Más bakták azt gondolják, hogy a Bhagavatam a szép történetek gyűjteménye. We become transcendently entertained hearing all the leelas. És itt transzendentálisan szórakoztatva vagyunk, amikor halljuk a történeteket. Well, of course, the Bhagavatam does teach Parodharma, the supreme dharma, the supreme religion. Természetesen a Bhagavatam tanítja a legfelsőbb dharmát, vallást. And it is full of wonderful leelas. És tele van csodálatos keftelésekkel is. But also it is the commentary to Vedanta. De ez a Vedantának is a kommentárja. And that aspect is what we see is stressed in the Bhagavatam itself. És ez az aspektus van hangsúlyozva magában a Bhagavatamban is. In the first canto, first verse, Az első ének első versében. It begins with reference to Vedanta. Azzal kezdődik, hogy a Vedantára utal. So this is Vyasadev's own commentary. Ez Vyasadev saját kommentárja. On his Vedanta philosophy. A Vedanta filozófia. In the end of the Bhagavatam also, Amalam Puranam, it is the purest of the Puranas. A Srimad Bhagavatam végén is mondja, hogy ez a legtisztább Purana. And giving light on the meaning of Vedanta. És megvilágítja a Vedanta jelentését. So from beginning, middle to end, we see this aspect is very much given stress. Ezért azt látjuk, hogy a kezdetétől a közepén és keresztül a végéig ezt az aspektust nagyon hangsúlyozza. So the Vedanta philosophy is psychology.
A Vedanta filozófia az pszichológia. Because the whole point of Vedanta is the liberation of the soul from illusion. A Vedantának az egész lényege az, hogy a lélek hogy szabadul meg az illúzióban. The word psychology from Greek has two parts, psyche and ology. So psyche means the soul, ology means knowledge of. Ez a görög szó, hogy pszichológia két részből áll, a psziché az a lelket jelenti, és a lógia az pedig tudást. So this Bhagavatam is giving us perfect knowledge of the soul. Srimad Bhagavatam a lélekről szóló tökéletes tudást adja. Explaining extensively how the soul has become entangled in matter. És részletesen magyarázza, hogy a lélek hogyan van az anyagban And lekötve. again and again Bhagavatam is stressing that the cause of our entanglement in matter is the mind. És a Bhagavatam újra és újra hangsúlyozza, hogy az anyagban való lekötöttségünknek az oka az elme. Like in the 5th canto, this is explained in a famous verse. Az 5. énekben van egy híres vers, ami ezt magyarázza. That we are sharirabandha, we are bound to take birth again and again. Arra vagyunk kárhoztatva, hogy újra, vagy kötve, hogy mindig újra megszülessünk. Because of karmatmikam, because our mind is colored by karma. Mert az elménket megszínezi a karma. And this is just what you were saying, that because of devotees' previous misfortune, therefore now they are affected in their spiritual lives. És az az, amiről te beszélsz, hogy a bakták az előző balszerencséjük miatt most befolyásolva van a lelki életük. So this means their minds are still karmatmikam, still colored by their previous activities. Ami azt jelenti, hogy az elméjüket még mindig beszínezik az előző cselekedetek. So Bhagavatam is telling us all about this. Bhagavatam mindent elmond erről. The problem is I mean, I'm speaking from my own experience in discussing with devotees. It seems like devotees they don't somehow understand this about the Srimad Bhagavatam. De a probléma ez, a saját tapasztalatomból beszélve, és ahogy a baktákkal beszéltünk, hogy a bakták nem érték, hogy ez a Bhagavatamban benne van. They think, yes, if you want to know what you should do and what you shouldn't do, then you read Bhagavatam. Hogyha azt gondolják, hogy ha akarod tudni, hogy mit kell csinálni és mit nem kell, akkor olvasd a And if Bhagavatamot. you want to hear very nice leelas, then you hear Srimad Bhagavatam. Hogyha akarsz szép kefteléseket hallgatni, akkor hallgass a Srimad Bhagavatamot. But if you want to know what to do with your crazy mind, well, we have to go see Dr. Freud or Dr. Jung. De hogyha azt akarod tudni, hogy mit csinálj az őrült elméddel, akkor a Dr. Freudot vagy Dr. Jungot meg kell felkeresni. No, Dr. Vyas has answered all of the psychological problems. Dr. Vyasa már megválaszolt az összes pszichológiai problémát. So we certainly must deal with this problem that you've brought up. Természetesen foglalkozni kell ezzel a problémával. You've said some devotees say we should just think of Krishna. Azt mondod, hogy egyes bakták azt mondják, hogy csak gondoljunk Krishnára. All right, in a sense, that is the solution. Egy bizonyos értelemben véve ez a megoldás. But if your mind is deformed, De hogyha az elméd el van torzulva, if your mind is embedded with all kinds of bad associations mindenféle rossz társulás befolyásolja. due to previous sinful activities Az előző bűnös tettek miatt, and sinful reactions, és annak a visszahatásai miatt, then you're trying to think of Krishna with this mind can get you into trouble. hogyha ezzel az elmével próbálsz Krishnára gondolni, akkor az zavart okozhat. Because the mind has its own agenda, Az elmének van a saját napirendje. you see. Religious movements, idealistic movements. A vallásos mozgalmakról, idealisztikus mozgalmakról ez köztudott. And ISKCON fits that definition of a religious or idealistic movement. Az ISKCON is beleillik ebbe a vallásos vagy idealisztikus mozgalom kategóriájába. And therefore we have the same problems as others. Ugyanolyan problémáik vannak, mint másoknak. And so what I'm saying is that there's a phenomena of psychology that is especially seen in this kind of movement. És van egyfajta pszichológiai jelenség, amit különösen az ilyenfajta mozgalmakban lehet tapasztalni. That people who are very much troubled psychologically
Azok az emberek, akik pszichológiailag nagyon zavartak. With, they call it low self-esteem, you know? Know this word? Yes. Yeah. Hogy ilyen alacsony az önértékelésük. Which is actually the ultimate problem of every living entity. Ami minden élőlénynek a végső problémája. You know, there's this verse in the 10th canto, which begins with the word Bhava Ausadach, explaining how the chanting of the holy name is the medicine for our conditioned life. A 10. énekben van egy vers, ami így kezdődik, hogy Bhavósadhat, és akkor az magyarázza, hogy a szennévéneklés a végső orvosság az anyagi élet problémája. But the same verse concludes that those who are pashugnat will not take this up. De utána a vers azt mondja, hogy azok, akik pasugnák, ők nem fogják ezt elfogadni. Now, pashugnat is translated in two ways. Ezt kétféleképpen fordítják ezt. Because pashu can mean animal. Pasu az állatot jelenthet. So an animal killer, a meat eater, Egy állatgyilkos, egy húsevő, butcher, meat eater, he'll not be able to take up Krishna consciousness. He has to stop that sinful activity. egy hentes húsevő nem tudja elfogadni a Krishna tudatot, csak hogyha feladja ezt a bűnös tettet. But also pashu means soul. De a pasu a lelket is jelenti. So this can mean killer of the soul. Ez a lélek gyilkosát is jelentheti. So one who is overwhelmed by self-disgust, self-loathing, low self-esteem, Az, akit a önmaga iránti, vagy a alacsony önértékelés, vagy pedig az önmaga iránti negativitást tölt el. you see, then these persons, they act out their self-disgust in sinful activities. És ezek a személyek az önmaguk iránti undort azt ilyen bűnös tettekben nyilvánítják ki. It's a kind of, not a kind of, it is madness. Ez nem egyfajta, hanem ez egy őrület. It's a very disturbed state of mind. Az elmének egy nagyon zavart állapota. I mean, you have the extreme version, of course, in like, you know, psychopathic killers. Van persze extrém változat, mint a pszichopata gyilkosok. These people who can't help but go out and murder other people. Ezek az emberek, akik nem tudják megállítani magukat, hanem kimennek és megölnek valakit. And sometimes they're even sending anonymous notes to the police. Please catch me. Please stop me. És néha még névtelen feljelentést is küldenek a rendőrségnek, hogy kapjatok el és állítsatok meg. Because they see themselves. They can't control these mad urges. Mert látják magukat és nem tudnak uralkodni ezek fölött a őrült késztetések fölött. And they're condemning themselves. És elátkozzák magukat. So you see, this is happening to everyone in this material world to a greater or lesser degree. És ez mindenkivel történik ebben az anyagi világban kisebb vagy nagyobb mértékben. You know, like Srila Prabhupada was asked if in ISKCON a sannyasi who falls down, should he go the way of Junior Haridas? Srila Prabhupádot megkérdezték, hogy az ISKCON-ban egy sannyasi, aki leesik, hogy ő neki ifjabbik Haridas példáját kell követnie. Should he commit suicide? Hogy öngyilkosnak kell lennie. And Prabhupada replied, no. Falling down into sense gratification is already suicide. És Prabhupád mondta, hogy nem, mert leesni az érzékkielégítésben az már is öngyilkosság. And that's a fact. És ez egy tény. It's killing our spiritual life. Megöli a lelki életünket. So you see, this is what is going on. The soul, because of having this low opinion of himself, therefore, Látjuk, hogy ez történik, hogy a léleknek rossz véleménye van magáról. Therefore, out of disgust for himself, he's trying to kill himself in sense gratification. Ezért a saját maga iránti undorból próbálja megölni magát az érzékkielégítésben. You study psychology and the psychology of people, and you see that's at the back of all their so-called enjoyment. Hogyha tanulmányozzuk az emberek pszichológiáját, akkor látjuk, hogy ez van az összes úgynevezett élvezetüknek a hátterében. People who are just surrendered to lust, for example. Az emberek, akik meghódolnak a kének. You can tell them, you're just like an animal. Mondhatod nekik, hogy olyan vagy, mint egy állat. And very often they'll agree.
És nagyon gyakran egyet értenek. And they'll say, yeah, what can I do? Azt mondják, hogy igen, de mit It tehetek? means they have that reveals that they have a very low opinion of themselves. Ami megmutatja, hogy nagyon rossz véleménye vannak magukról. You see, they just kind of laugh. Ha, ha, ha. Yeah, what can I do? I'm an animal. És akkor azt mondják, hogy hát mit tehetek, állat vagyok. And they become like an animal, of course, because of their lack of Krishna consciousness. És természetesen olyanná válnak, mint egy állat a Krishna tudatuk hiánya miatt. The true value of the soul, the true value, the worth, is understood in relation to Krishna. A léleknek a valódi értékét Krishnával kapcsolatban lehet megérteni. So as I said, this swarup of Varna, this potency of Maya to cover spiritual form, means she's also covered our spiritual form. Májának a potenciája, hogy befedje Krishna lelki formáját, a miénket is befedi. So anyway, getting back to my first thought that I'm trying to complete. Minden esetre visszatérve az első gondolathoz, amit próbálok befejezni. People who suffer from low self-esteem, they're very often entering religious movements, idealistic movements. Azok az emberek, akik alacsony önértékeléssel rendelkeznek, nagyon gyakran lelki vagy idealisztikus mozgalomhoz csatlakoznak. And their idea is this almost subconscious idea. És majdnem tudatalatti elképzelésük az, Is that by taking up this perfect activity, this ideal activity, hogyha elfogadják ezt a tökéletes cselekvést, ideális cselekvést, then I will become perfect. I will become ideal. akkor én is tökéletessé, ideálissá válok. Now, in one sense, that's true. In one sense, that's valid. Egy bizonyos értelemben véve ez igaz, ez helyes. But in another sense, if we think just by the activity, De másik értelemben, ha azt gondoljuk, hogy csak a tevékenység által, without actually taking the trouble of looking at ourselves, anélkül, hogy igazából vennénk a fáradtságot, hogy magunkban nézünk, and seeing where all the dirty things are in the heart, és látva, hogy hol van az összes szennyes dolog a szívben, and with the help of the spiritual master removing them, és a lelki tanítómester segítségével megtisztítani, and then we are cheating ourselves. akkor becsapjuk magunkat. Even you're in ISKCON, even you're a devotee. Még hogyha az iszkonban vagy és bakta is vagy. Of course, it's not completely cheating. I mean, devotional service is always auspicious. Persze nem teljesen csalás, mert az odaadó szolgálat az mindig kedvező. But you see, if one is just thinking by the external activity, I will become perfect, De ha valaki azt gondolja, hogy csak a külső tevékenység által tökéletes leszek, then this conception can very easily fall under the misdirection of the false ego. akkor ez a felfogás nagyon könnyen a hamis egónak a félrevezetése alá kerülhet. So he's thinking, I'm okay, I'm a good devotee, Azt gondolja, hogy én rendben vagyok, én jó bakta vagyok. because today I distributed 108 books, Mert már 108 könyvet osztottam. and I preached to so many people, and I gave out so much prasad, and I did this and I did that. Nagyon sok embernek prédikáltam, vagy sok praszádomat kiosztottam, ezt vagy azt csináltam. You see? But still inside, in the core of the heart, one is haunted by darkness. De mégis belül a szívében üldözi a sötétség. The mind is deformed. Az elméje el van torzulva. Karmatmika. Haunted by one's past material activities. A múltbeli anyagi cselekedetei üldözik. And he doesn't want to face that. És nem akar ezzel szembenézni. He's in a sense running away from himself, although that's not really himself. Egy szempontból szalad maga elől, bár ez nem igazából saját maga. But because he's still within false ego, you see, he's still bound to that false mental self. De mivel a hamis ego hatása alatt van, még mindig kötődik a hamis mentális azonosságához. And it follows him wherever he goes, like a shadow. És bárhova megy, akkor ezt követi. You see? So he's standing in the light of devotional service and feeling, I'm all right, I'm a devotee.
Az odaadó szolgálat fényében áll, és akkor úgy érzi, hogy rendben vagyok, bakta vagyok. But there's still this long shadow behind him. De mögötte még mindig van egy hosszú árnyék, And he doesn't want to see it. és nem akarja látni. You see? To turn and look at it is very disturbing. Mert hogyha megfordulni és elnézni, az nagyon You see? zavaró. It upsets his conception of himself. Megzavarja a magáról alkotott képet. So just keep running, you know, into the light, towards the light, but the shadow gets longer and longer and longer behind you. Így próbálsz rohanni a fény felé, de az árnyék egyre hosszabb lesz mögötted. You see? So that's why it happens, and we've seen this in ISKCON. Ezért történik ez, és láttuk az ISKCON-ban. And it happens in other religious and idealistic movements. Más vallásos és idealisztikus mozgalmakban is. You see these persons, they rise up very high in the organization. Nagyon magasra emelkednek ezek a személyek a szervezeten belül. Others are looking at them as they are leaders, teachers. Mindenki úgy néz rájuk, hogy ő a vezető, ő a tanár. They have great responsibility. Nagy felelősségük van, They have great influence. nagy befolyás, And suddenly they fall down. és hirtelen leesnek. Suddenly there's a big scandal. Hirtelen nagy botrány van, And everyone's wondering how this could happen. és mindenki csodálkozik, hát ez hogy történhetett. So how it happened was because of this attitude, which is actually still a karmic attitude. I told you, the mind is karmatmikam. És ez pedig az attitűdje miatt van, amit még mindig befolyásol a karma. So if one is thinking, I'll become perfect by what I do, Ha valaki azt gondolja, hogy tökéletessé válok azáltal, amit csinálok, that's still a karmic mentality. ez még mindig karmikus mentalitás. You see? So I chanted 16 rounds. 16 kört japáztam. See, I pulled down 16 counting beads. Lehúztam a 16 golyót. That's done. Megvan. Now on to the next thing. Menjünk, csináljuk a következő dolgot. This is actually karmatmika. Ez is ilyen karmatmika mentalitás. Prabhupada used to quote this Bhavagrahi Janardana, this phrase, which means Janardan, Krishna. What he wants from us in devotional service is our bhav, is our mood of love. És a Prabhupada idézte ezt, hogy Krishnának ez a neve Bhavagrahi Janardana, hogy az, ami Krishnát érdekli, az odaadó szolgálatunkban az a bhava, az a szeretetünk. You think that he's impressed because you chant 16 rounds? Gondoljátok, hogy őt befolyásolja az, hogy 16 kört csapáztok? First of all, did you really chant 16 rounds? Először is tényleg lecsapáztátok? Because if you're just thinking, when will I pull down the next counter beat? Okay, one more round. You see, that's also not really chanting. Mert ha azt gondolod, hogy mikor fogom lehúzni a következő golyót, oké, biztos, hogy igazából csapáztam. And 16 rounds, what is that? Mi ez a 16 kör? You see, Haridas Thakur chanted 196 rounds a day. Haridas Thakur 196 kört csapázott egy nap. Lord Anantashesh is chanting with thousands and thousands of mouths the glories of the Lord for all eternity. Az Úr Anantashesh sok ezer szájával ő az örökké valóságon át énekli az Úr dicsőségét. That's the standard of chanting in the spiritual world. Ez a lelki világban a standardja az éneklésnek. We chant 16 rounds and think, I'm a great devotee. 16 kört csapázunk, azt gondoljuk, én nagy bakta vagyok. This is karmatmika. This is the karmic pollution of the mind. Ez az elme karmikus beszennyeződése. You see? So, and this is our problem. This is what Bhagavatam says. Bhagavatam ezt mondja. And I found the same thing. There's a book called Brahmana and Vaishnava by Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, and he's also writing about the persistence of this karma mentality even after one becomes a Vaishnava. És Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurnak van egy könyve, Brahmana és Vaishnava, és ő is ugyanerről ír, hogy ez a karmikus mentalitás, ez mennyire makacs még miután Vaishnavává válunk is. So you see, this whole approach, karmic approach to devotional service, brings with it our past, because it's karmic. Az egész karmikus megközelítés az odaadó szolgálathoz, ez magával hozza a múltunkat, mert ez karmikus. So one who's in that mentality cannot rid himself of
his weakness, his impurities. Az, aki ebben a mentalitásban van, az nem tudja megszabadítani magát a gyengeségétől, a tisztátalanságait. And what happens then when you chant Hare Krishna? És akkor mi történik, ha énekled a Hare Krishna? You see? You're watering. Öntözöd. And the water is falling on the karma bija. És a karma bijára esik a víz. Because you're still in karmatmika mentality. Mert karmátmika mentalitásban vagy. So then the karma bija is growing. Akkor a karma bija növekszik. Getting bigger and bigger. Nagyobb és nagyobb lesz. And the fruits of karma are sense gratification. És a karmának a gyümölcsei az érzékkielégítés. So at some point or other this person will become a victim of his senses. És ezért az illető valamelyik ponton az érzékeinek az áldozatává válik. So, you see what I mean. Érted, hogy miről beszélek? Just thinking of Krishna. Yes, but then you have to think of Krishna purely. Lehet csak Krishnára gondolni, de akkor tisztán kell csinálni. If you try to think of Krishna, chant Hare Krishna, in your karmatmika mind, próbálsz Krishnára gondolni, énekelni Hare Krishnát a karmátmika mentalitásban, then you're going to have trouble in your devotional service. akkor a probléma lehet az adada szolgálatodban. So this is what I consider Bhagavata psychology. Ezt úgy veszem, hogy ez a Bhagavata pszichológia. You see? And devotees should learn about this. A baktáknak meg kell ezt tanulni. Because karmi psychology, I mean, they don't even know what the mind is. Mert a karmi pszichológusok ők nem is tudják, mi az az elme. They do not have these tattvas like we get from Bhagavatam. Nincsenek ezek a tatvák, mint nekünk a Bhagavatamban. That there is mind which has this function, sankalpa vikalpa. There is intelligence which has another function. There is false ego, another function. Hogy van az elme, aminek ez a funkciója, van az intelligencia, aminek más funkciója van, és a hamis egónak is van funkciója. And these make up the subtle body. És ez alkotja a finom fizikai testet. And we are different from this subtle body. We are spirit soul. És mi különbözünk a finom fizikai testtől, szellemi lelkek vagyunk. In karmi psychology, first they don't know what is soul. Karmi pszichológiában ők nem tudják először is, hogy mi az a lélek. And because they don't know that, then they also don't know what is mind. És nem tudják, hogy mi az a lélek, akkor azt se tudják, mi az az elme. Many psychologists don't even believe there is a mind. Sok pszichológus nem is hisz benne, hogy van elme. They think there's just the body. Azt gondolják, csak a test van. But some, the nervous system or something, the electricity of the nervous system is creating what we call mind. És azt gondolják, hogy csak az idegrendszernek az elektromossága teremti azt, amit elmének tartunk. Therefore, the whole discipline of modern psychiatry, at least in